A videónk második fele pedig az anyagfelvitelről fog szólni. Mindig föl kell vinni egy alapot a tapadásért. Én most a Diamond Nails-től egy sima átlátszó rubber base-t fogok használni a jó tapadás érdekében. Ezt a zselélakot szintén használhatjátok kőragasztóként is a nagyon jó tapadása miatt. Majd körülbelül 1 percet lámpázzuk. A vendégem a Diamond Nails Milky Pink zseléjét választotta, ebből szeretné, hogy elkészítsük a körmeit. Nézzétek, milyen jó krémes állaga van, és nagyon könnyen formázható. A már megköttetett alapra fölviszünk egy vékony csúszó réteget ebből a Milky Pink zseléből, nézzétek, milyen szépen kenhető, és aztán ebbe a fölvitt csúszó rétegbe egy kis kupacot fogunk elhelyezni, ebből alakítjuk ki a céljünket. Ez a 4-es zseléecset a Diamond Nails-től szintén nagyon alkalmas zseléfelvitelre, és a sarkával nézzétek, milyen szépen eligazgatom az anyagot a körmön. Majd egy fordított kéztartás segítségével kialakítom a C-ívet. Megfordítjuk a vendégnek a kezét a tenyerével fölfelé, és az ecset sarkával oda húzzuk a C-ívet, ahol annak lennie kell, a körömágy közepére. Majd én ujjanként köttetem azért, hogy ne folyjon el az anyag, körülbelül 1 percet mindegyik körmöt. És itt van a végeredmény, innen már nagyon könnyű dolgunk lesz, amit a következő videóban láthattok.